Újra hazatér a Szeúzó kincs. Október 29-től Székesfehérváron tekinthetek meg elsőként egy vándorkiállítás keretében a felbecsülhetetlen értékű Lelet együttes 14 darabját. Elsőként tehát hazatér a Szeúzó kincs, hiszen ezer szállal kötődik Székesfehérvár térségéhez, Fehér megyéhez, a felbecsülhetetlen értékű együttes. A kormány határozat értelmében 6 megyei jogú városban lesz megtekinthető a páratlan gyűjtemény. Október 29-én nyílik a kiállítás, ismertette Varga Tamás államtitkár, Székesfehérvár országgyűlési képviselője. Azt gondolom, jogosan lehetünk mi az elsők, hiszen itt nem messze Székesfehérvártól találták meg kalandos és izgalmas körülmények között a 70-es években a kincset, amely kalandos és izgalmas körülmények között került vissza két részletben Magyarországra. És nagyon örülünk annak, hogy vándorkiállításra megy, és az ország több pontján is látható lesz. Én arra kérem és hívom a székesfehérváriakat, hogy jöjjenek el minél többen, és nézzék meg ezt a fantasztikus Lelet együttest. A múzeum fel van készülve, fel lesz készülve az idő rövidsége ellenére is, hogy hosszabbított nyitvatartással fogadja a székesfehérvári látogatókat. 3 héten keresztül lesz látható majd a tárlat? Igen, minden városban 3 hét és egyszerre 2 helyen építik, és a Nemzeti Múzeum munkatársai figyelnek arra is, hogy minden helyszínen ugyanaz a kiállítási élmény fogadja a látogatókat. Mi pedig örülünk annak, hogy az állam, a kormány vállalta ennek a költségeit, és így a mi városunkra kisebb teher hárul. Ezek szerint akkor ugye nagyon szigorú előírások vonatkoznak a kincs szállítására, magára a bemutatására is. Korábban ugye a város biztosított ehhez forrásokat, akkor most ezt a kormány teszi? Igen, igen, a kormány, az állam állt mögé, amiért azt gondolom, hogy minden város hálás, de hát egy fantasztikus értékről van szó, a főigazgató elmondta, és el fogja még sokszor mondani, hogy abból a 10 Lelet együttesből, ami a világon található, ez az első háromban benne van, és Magyarország egyik legértékesebb Lelet együttese, úgyhogy biztonsági körülmények sem másod és harmadrendűek, és a kiállítási élmény is azt gondolom, hogy fantasztikus lesz. Az ókori római kori Lelet együttes elsőként hazakerült darabjait felvonultató tárlat megnyitóján tett ígéretet a fehérváriaknak Lázár János miniszter, hogyha a magyar kormánynak sikerül a brit magántulajdonban lévő hiányzó darabokat visszaszereznie, akkor a teljes Szeúzó kincsletet bemutatják Székesfehérváron. Szeúzó kincsek így most már kiegészülve újra itt lesznek Székesfehérváron. Az első tárlatot óriási érdeklődés kísérte, akkor a 4 hónap alatt 35 ezeren nézték meg a Szeúzó kincset, mondta el Fehérvár polgármestere. Most 3 hétig lesz látogatható, első állomása a országjárásnak az itt lesz Székesfehérvár, az nagyon megtisztelő, viszont az idő nem hosszú. Arra fogunk biztatni mindenkit, hogy aki teheti, az nézze meg. Hosszú nyitvatartással várja a múzeum majd a látogatókat. Én azt gondolom, hogy mindenkinek lesz lehetősége október 29-től Szeúzó újra Fehérváron. Szerintem alapvetően ez a lényeg. És alapvetően előkerülhetnek még akár tanúk, akár egyéb dolog is, hiszen itt még bennünk vagy közöttünk él ez a történet. Igen, ugye az első alkalommal is azt mondtuk, hogy aki bármilyen információval rendelkezik, az keresse a szakembereket. Voltak ilyen információk, én abban bízom, hogy ez most ismételten így lesz, hiszen akkor is elhangzott, hogy a gyűjteménynek van egy másik ismert része, ez is most már a magyar állam tulajdona, ez is jön Fehérvárra, és ezért azt gondolom, hogy ez újabb lehetősége arra, hogy akinek van valamilyen információja, az akár a hatóságokat, akár a múzeumi szakembereket erről értesítse. Ebben az évben mindegy 140 ezer ember látogatta már meg a Szent István Király Múzeumnak a gyűjteményeit. Azt gondolom, hogy ez önmagában is rekord, de ez most jelentősen dőni fog, ebben egészen biztos vagyok. Nem elfelejtve, hogy ráadásul itt van a mi gorziumunk is, és azt gondolom, hogy ez a kettő is nagyon szép programot tud egy család számára kínálni, és hát szerintem az is hangulatos, hogy mondjuk valaki este 9 órakor jöjjön el múzeumba, erre most ugyanúgy lehetőség lesz. A múzeum főutcai épületében már megkezdődött a díszterem átalakítása. A Magyar Nemzeti Múzeummal közösen a helyi szakemberek már dolgoznak a tárlat előkészítésén. Ez a Lelet együttes, ez Európa egyik legjelentősebb késő-római kori ezüst lelet együttese.
Tehát, hogyha a Németországban, Angliában, Itáliában és Franciaországban előkerült együttesekhez mérjük, akkor az első 3-4 közé tartozik, az értékét, a súlyát tekintve. A történeti jelentősége pedig még komolyabb. Tehát az ábrázolásai, az, amilyen kultúrákat elárul, amilyen fajta kultuszokat elárulnak az ábrázolások, azok még jelentősebbek. Tehát egy nagyon komoly élményben számíthattak a látogatók. A másik része a dolognak az, hogy egy nagyon korszerű és nagyon modern kiállítást tervezünk. Tehát maga a vizualitás a kiállításnak, az erős lesz. Tulajdonképpen alázatos a tárgyak a szemben, de ugyanakkor nagyon világosan meg fogja támogatni részben szövegekkel, részben rajzokkal azt a mondani valót, amelyet ezek a tárgyak hordoznak. Harmadik, nagyon fontos dolog az, az ország mindenhol ugyanannak a vizualitásával találkoznak a látogatók, tehát ugyanazt fogják megkapni, akár Zalaegerszegen, akár Kecskeméten, akár Miskolcon, vagy Nyíregyházán, vagy Kaposvárt, tehát, hogy egy közös élménye lesz, én azt hiszem, ez az ország lakosainak. Én nem mondanám azt, hogy vidékre megy, tehát én azért nem tartanám Székesfehérvárt vidéknek. Székesfehérvár egy város, csak úgy, mint Budapest, vagy Zalaegerszeg, vagy Kecskemét. Egy másik város, talán nem akkora, mint Budapest, vagy nem egy akkora metropolis, de ettől függetlenül nem egy vidék, ez egy városi központ. És pontosan ettől izgalmasabb a dolog egyébként. Ugye minden egyes helyszínen a saját kiállítási anyagukból is láthatnak ízelítőt majd a látogatók. Itt Székesfehérváron talán kicsit speciális helyzetben vagyunk, hiszen 1000 szállal kötődik ehhez a térséghez. Igen, így van, pontosan. Ezt mi is nagyon fontosan tartottuk a Nemzeti Múzeumban, de ugyanakkor az Emberi Erőforrások Minisztérium is nagyon fontosan tartotta azt, hogy mindenhol egészüljön ki helyi anyaggal a kiállítás. Ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy 14 tárgyat hozunk, amivel kiegészül az mondjuk hasonló súlyú vagy jelentőségű anyagról beszélünk. Nyilván nem akkora jelentőségű, mint azt a úszókincs, mert az úszókincs kivételes, de mindazonáltal az első vonalbeli dolgokkal egészítjük ki. Persze nem túl sok tárgyal, tehát ezért 4-5-6 tárgyakat lehet mellé tenni maximum, de inkább 2-3-at. Pontosan azért, hogy ne nyomja el tömegében a kincsnek a különlegességét. Valóban Székesfehérvárt és mondjuk Pannoniak ebben a régiójában, ahonnan egyébként közelében előkerült a kincs, ez még fontosabb és még érdekesebb a helyi leleteknek a fölmutatása. De egyébként viszonylag érdekes lesz ez a Miklós Miskolcon vagy Nyíregyházan is, amelyek kívül állnak a római világon. Tehát valóban a barbarikumban, akkoriban használt tárgyakkal fogjuk ott például kiegészíteni. De nagyon fontos az a helyi kötődés, az erőteljesen és hangsúlyosan jelenjen meg. Mit lehet tudni, a kutatások hol zajlanak, erről is szó esett itt a sajtótájékoztatón, az eredményekről keveset hallhattunk, nyilván nem véletlenül. Igen, a kutatások azok gyakorlatilag évek óta folynak, tehát azóta, 14 óta, mióta bejött az együttesnek az első 7 tárgya, a bizottságnak az elnöke, török professzor, akadémikus, tehát a Magyar Tudományos Akadémiának szakemberei vesznek részt a kutatásban, a Nemzeti Múzeumnak a szakemberei, a Szépészeti Múzeum szakemberei, illetve nagyon sok más szakmúzeumból, intézetből való szakemberek vizsgálják a tárgyakat különféle szempontokból. Az eredmények azok számosak, részben azért nem volt mondjuk publikáció igazán erről, vagy nem volt nagyon komoly publikáció, átfogó publikáció, részben azért nem hívtunk össze nemzetközi konferenciát eddig, mert hogy a tárgyegyüttesnek a fele az nem Magyarországon volt. Tehát nem nagyon volt értelme eddig erről beszélni. Most az egész együttes nálunk van, és biztosan itt van Magyarországon, tehát nem lehet elvinni vagy elvenni. Ennek aztán más a szituáció. Az egészen biztos, hogy júniusra, mire Budapesten megnyílik az állandó kiállítás, addigra egy komoly, tekintélyes, átfogó katalógus fogunk produkálni, amit magyar és külföldi szerzők fognak írni, ami tulajdonképpen általában foglalkozik a római kincseknek ezzel az aspektusával, ezekkel a kincsekkel. Másfelől foglalkozik a korszakkal, a kincseknek a tükrében, és foglalkozik nyilván magával a szeuszó kincsel is. És mindezzel párhuzamosan több nemzetközi konferenciára számítunk, amit megszervezünk, és több publikációt fog a legtöbb kutató, aki dolgozik az anyagban, a közeljövőben megejteni. Köszönöm szépen! A tárlat egy Székesfehérvárhoz és környékéhez kapcsolódó ókori római kori emlékanyagból ízelítőt adó kamara kiállítással egészül ki Nádorfi Gabriella régész összeállításában. Amivel mi kiegészítjük, az is a Szeuszók kincs arculatában fog elkészülni, hiszen úgy lesz szépen egységes. Mi a Szabadbattyányi épülettel, miután ugye van valami kapcsolat a kettő között, vagy nagy a valószínűsége, ugyanakkor pedig itt ennél elsősorban a díszítő elemekből mutatunk be egy pár darabot, hogy mégis lássák a látogatók, vagy érzékeljék a reprezentativitását.
Annak idején 2014-ben is kitettük a Szabadbattyányi épületnek a rekonstrukciós rajzát, most is kint lesz a rekonstrukciója remélhetőleg, és hát kiegészül bizonyos díszítő elemekkel, néhány falfestménnyel, illetve falfestmény töredékkel, ami össze van állítva, kőemlékekkel, amik ugye díszítették egykor az épületet, tehát itt gondolok oszlopfőre, féloszlopra, amit bemutatunk, az ólomüstel, ami jelenleg ugyan az állandó kiállításunkban látható, de 1974-ben onnan arról a területről került elő, tehát valami módon kapcsolódik az épülethez, és meg kell, hogy mondjam, hogy ezzel az ép ólomüstel, ami szintén mitológiai alakokkal van díszítve, ilyen ép példányban csak a mi múzeumunk rendelkezik, nem csak az országban, hanem nagyobb területen is, tehát a birodalomra, a római birodalomra gondolok. Ugyanakkor kiteszünk egy éremleletet, amit elrejtettek a csarnok egyik padlójának sarkába, padló alá. Ez sajnos fel volt dúlva, tehát ennek az éremleletnek csak egy része maradt meg két aranyérmet, amik a padlón kerültek elő. Tehát több aranyérem is előkerült, de most csak kettőt teszünk ki, de gyakorlatilag ezzel mi meg is töltjük a termet. Még abban sem vagyok biztos, hogy nem lesz egy kicsit zsúfolt, mert ezért ez egy kis terem lesz, de úgy próbáljuk elhelyezni, hogy ez megoldható legyen, és tényleg egy szép teret is mutasson. A Szeúzókincs kiállítás november 19-éig lesz látogatható Székesfehérváron. Felbecsülhetetlen érték, számtalan rejtély, gyilkosság, titkok sora veszi körül tehát mind a mai napig a Szeúzó kincseket. Ahogy azt hallhatták, sokan úgy vélik, több tárgy is lehet még Magyarországon. Azt is feltételezik, hogy rejthet még kincset a föld. A témával foglalkozó újságírókhoz is érkeznek jelzések. Tavasszal Dézsi Zoltán oknyomozó riporterrel eredtünk egy ilyen bejelentés nyomába. A Magyarország családi ezüstjének becézett Szeúzó kincset Sümeg József és társai találták meg 1975-76 körül. A 24 éves honvéd halálát 1980-ban öngyilkosságnak akarták beállítani, de a későbbi nyomozások gyilkosságra utaltak. A római korból származó ezüst tárgyak eltűntek, titok, rejtély és gyilkosság övezi a mai napig a kincs sorsát. Többen is látták a Szeúzó kincset az 1970-es évek második felében Magyarországon. Strasser István és Harmat József nem csak hogy látta a kincs egyes darabjait, de a kezükben is tartották azokat Polgárdiban, a Sümeg házban. Ekkor még élt a kincs megtalálója, Sümeg József. Megsmirglizem, és akkor meglátjuk, hogy mi ez a tárgy. Ennek a nyoma látszik is, meg kell, hogy mondjam. És meg is mirgliztem, hozzáteszem, durva módszer volt, de akkor azt találtam a legjobbnak. És utána, mivel ugye én könyves vagyok, és könyves kalapács nélkül, a könyves nem könyves, hát vittem a kalapácsot is, mert mindig azzal mozogtunk ott a kertbe, kertvégén építkezés közben. Hát egyenesítsük ki, egy kicsit görbe már ez a tál. Hát rátettük egy ilyen egyengető vasasztalra, háromszor arra ütöttem meg, és azt is durvának találtam mind a smirglizést, és ott abban maradt az én ténykedésem. Ugye ez volt a perzótál. Igen, látszik a törés, a súlyánál fogva, amiben... Ezeket a több évtizedes emlékeket idézte fel Strasser István, a Szent István Király Múzeum és a Fehérvár Média Centrum korábbi közös rendezvényén, a Szeúzókent előadás sorozaton. A később meggyilkolt Sümeg József egyébként többeknek megmutatta a kincset, azonban azt jelenleg egyetlen egy tanú sem tudja, hogy pontosan hol találta azokat. Az ezüstöket szinte megfeketítő, grafitszerű por miatt sokan tényként közölték, hogy a kőbányából kerülhettek elő. Amikor megmutatta, te Jóska, mondom, ez a bányából való tapintásról.
Mert ugye aki járt, dolgozott a bányába, faragta azt a követ, érezte, az megállapítja annak ellenére, hogy nem kell ahhoz muzeológusnak lenni. Meg eszünkbe se voltam a múzeumban elvinni, ezt hozzáteszem, mert nem tartottuk olyan értékesnek. Ezt a jelenetet rekonstruálta Dézsi Zoltán is a kőszárhegyi forgatás során. Most a mi azok? Kamerába ne néz, és a markológép mellett menj el. A rendező egyébként úgy véli, ez a bánya több szempontból is fontos, tanúk szerint rejthettek el itt más kincseket is. Nem csak a római korban rejtettek el kincseket, volt itt világháború is, 45-44-45 fordulóján a környező kastélyokból is mentettek el kincseket, nem kizárt, hogy ez az alagút az egyik ilyen helyszín. És sok egyéb olyan szelete van ennek a történetnek, amely nem pont a Szeúzóhoz kapcsolódik, de akár kapcsolódhat, vagy római kori értékekhez, vagy egyéb értékekhez. Tehát én úgy gondolom, hogy összeáll a filmemből egy olyan történet, amely sok dolgot megmagyaráz. Vannak olyanok is, akik szerint egy régi pince mélyítése közben került elő a páratlan lelet. Pereces Ferenc szerint egy római kori villa padlózata alatt lévő fűtés alagútban voltak a kincsek, a villa kőpadlózatát pedig Sümeg József, a kincsek ma már nem élő megtalálója törte fel. Én adtam a tanácsot, hogy hova menjen ki római településre, hogy keresni, és így találta meg, mert én jóval előtte már megtaláltam egy római települést, találtam ott egy nagy ólomedényt is, hatalmas, és szegény Józsi főbontotta az alagutat, rajt jártam 5 évig, és nem gondoltam, hogy az alatt van. És Józsi így járt, oda járt elég sokszor, 79. október, szeptember vége, október eleje, akkor lett felbontva. És ott találtam meg az összes edényt. Nem, szerintem se polgárti, sőt a gyilkossághoz én 2 embert kötök, aki a Józsit, mikor felakasztották, utána a nájamát megkeresték, és a feleségem, abott a szerencse, hogy az anyósom is ott hol volt, mert az a 2 ember lökötte befelé, menjünk be a lakásba, és a római kardokat adjam oda. Pereces Ferenc találta meg, és adta át egyébként a múzeumnak azt az üstöt, amely szintén a római korból, a 4. századból származik. Ezt korábban már megmutatta stábunknak Nádorfi Gabriella. Nagyon jelentős darab, szintén egy egyedülálló, szinte majdnem egy egyedülálló darabnak mondhatjuk birodalmi szinten, Pannoniában biztos. Olom üstöredékek vannak nagyon kevés, de ilyen állapotban nem nagyon van, de még a Római Birodalom területén sem. A Szeúzó kincs kapcsán folyamatosan felmerül a kérdés, lehetnek-e még tárgyak ma Magyarországon. Az bizonyosan tudott, hogy a lelet együttes jóval több darabból állt, mint amennyi jelenleg az angol lord birtokában van. Ezt erősíti a tanuk által emlegetett 2 üst, valamint az, hogy a természettudományos vizsgálat során egy dologban minden szakértő egyetértett, a tárgyak legalább 2 csoportban voltak elrejtve. A lényeg az, hogy egy honvédséghez köthető vonalon ment végig az egész, katonai titkosszolgálat, illetve honvédség, és az az ember, akinél volt a Retek utcai lakásában 40-valahány darab, ezek a tárgyak, amikről az összes tanú beszél, az az ember több éven keresztül azon dolgozott, hogy kicsempésze valahogy a kincseket. Hát sikerült, az a 14-et bizonyosan sikerült kicsempésznie. A többiről én nekem az a véleményem, hogy még itt van Magyarországon. 1-2 kivétellel. A Szent István Király Múzeum szakemberei bizonyítottnak látják a Szeúzó kincs Többfehér megyei kapcsolatát. Tulajdonosuk igen magas rangú személy lehetett, ez a lelet együttesből is kiderül, ami NASA ajándék volt feltehetőleg. A kincsek másodlagos előkerülési helye a palotától mintegy 3 kilométerre található. Ugye a másodlagos helye ismert, konkrétan az pedig a Borbély pince. A tárgyakat tehát megtalálásuk után helyezték a Borbély pincébe. Éppen oda, ahol annak idején a Quadripost is megtalálták.
Szabadbattyány környezetében több alkalommal is kutató munka zajlott. Nagy Istvánnak évekkel ezelőtt bejelzett a fémkeresője ezen a területen. A férfi azt sem tartotta kizártnak, hogy mindennek köze lehet a szeúzó kincsekhez. Bármi lehet gyakorlatilag. Bármi, bármilyen tárgy. De fém? Fém, bármilyen fém tárgy. Határozott nagyságú fém tárgy, tehát ezt kimondhatjuk. Titkok sora veszi körül mind a mai napig a szeúzó kincseket. A Magyarország családi ezüstjének becézett szeúzó kincsek az 1970-es évek közepén kerültek elő a térségből. Sümeg Józsefről polgárdiban köztudott volt, hogy rendkívül értékes, hatalmas színezüst tálakat, kancsókat talált. 1980-ban a leszerelés előtt álló kiskatona felakasztott holttestét egy közverhegyi pincében találták meg. Arról is beszélnek, hogy több tárgy még Magyarországon lehet. Ilyen magasról. És ennek az érzékelése, tehát 1 méter 20 centi. Két helyen is megszólalt a speciális eszköz. A Szent István Király Múzeum régészeti tanácsadója Nádorfi Gabriella és csapata ezeket a helyszíneket vizsgálta át. Feszült várakozás előzte meg a kutatást. Aztán kiderült, nem kincseket jelzett az eszköz. Rengeteg információ jön be, és kutya kötelességemnek éreztem, hogy egy amatőr fémkeresős régész információját megosztam a múzeummal, Nádorfi Gabriellával, és akkor úgy értékeltük, hogy érdemes utána nézni. Nem rajtunk múlott, hogy csak olyan fémtárgyakat találtunk, amelyek nem tartoznak a régészeti lelethez, de mindig mindent meg kell tenni ahhoz, hogy nyugodt lelkismerettel tudjunk dolgozni és tovább működni. Az is közelebb viszi a szakembereket a megoldáshoz, ha egy területen nem találnak semmit. Ha valamilyen negatív eredményre jutnak a régészek, az is egy adat. Nem elárulva a helyszínt, de itt az is elképzelhető lett volna, hogy nem egy kerítésdarab vagy egy tárcsa kerül elő a földből. Ha érkezik egy bejelentés, akkor igazából mindent le kell ellenőriznünk. Tudnék, nem tudjuk, hogy hiteles vagy nem hiteles. Tehát amikor valamilyen negatív eredményre jutunk, tehát hogy nem kerül elő semmi, mint ahogy most is, az is egy adat. Tehát, de ha nem nézzük meg, akkor mindig ott van a lehetősége, hogy valamit esetleg kihagytunk vagy elnéztünk. Tehát ezt nem szabad engedni. A munka tovább folyik, s minden információ közelebb vihet a több évtizedes rejtély megoldásához. Szerkesztőségünket nemrégiben megkereste egy tanú, nyomába eredtünk a rejtélynek. Hamarosan folytatjuk, újra indul a múzeum és a médiacentrum közös népszerű sorozata is, a Szeúzókedv. Erről már a köztér legutóbbi adásában szó is esett. Szeúzó tehát nem ereszt, a felbecsülhetetlen értékű kincs pedig hamarosan újra hazatér. Kedves nézőink, ez volt már az Esti Mérleg, köszönöm, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!